Bárki elsajátíthatja Puskás öcsi jellegzetes lövéseit, azt a hátrahúzós cselt például, amit csak ő tudott, vagy Kocsis Sándor fejelését, ami szinte mindig góllal végződött. Kozák Lajos egyedülálló fotóiból interaktív kiállítást nyújt az aranycsapatról a Millenárison. Puskás elhúzza Wright mellett a labdát, ballal lő, gól! Az évszázad mérkőzésén az évszázad legszebb gólja. Ez volt a legendás 6-3-as meccs, amelyen a magyar válogatott megverte az otthonában 90 éve veretlen Angliát. Puskás, Grosics, Hidegkúti, Buzánszky, Bozsik. Csak pár név abból a válogatottból, akik Sebes Gusztáv vezetésével bevonultak a történelembe. A kiállítás a labdarúgás alapfogalmaival indul, és a történetével folytatódik. A képek Kozák Lajos hagyatékából kerültek elő, aki a két világháború között az egyik legtöbbet foglalkoztatott sportfotós volt. Lánya édesapja focis múltjáról mesélt. Volt olyan év, hogy ő volt a gólkirály. Rengeteg gól. Volt olyan mérkőzés, hogy 5 gólt is rúgott egy meccsen. A kiállítás kurátora régóta foglalkozott Kozák Lajos életművével, aki az egész hagyatékát a Sportmúzeumra hagyta, 2 doboz kivételével. Azokat a lányainak adta. Ők azt mondták, hogy az édesapjuk ezt azért adta nekik, hogy tegyék el jól, mert ez egyszer sokat fog érni, vagy szóval ez egy nagyon fontos anyag, ugye az aranycsapat akkor már nagyon ismert dolog volt. Fenyvesi Máté a válogatott balszélsője volt. Még emlékszik arra az időre, amikor a fotók készültek. Szerinte a fiatalok tanulhatnak a képekből. Otthon gyakorolhatják a nagyelődök mozdulatait. Ragyogó felvételek vannak, hogy bizonyos magyar játékosok milyen megoldásokat tudtak csinálni a labdával. A kiállítás főszervezője elmondta, 2 éve kezdtek el dolgozni a hagyatékon. Először csak egy könyvben gondolkodtak, lassan bontakozott ki az ötlet, hogy ebből valami többet, nagyobbat kellene csinálni. Szeretném, hogy azért lenne sikeres ez a kiállítás, mert többet ad, mint egy átlagos kiállítás, nem csak képeket, ismert emberekről, hanem tudást is, illetve olyan multimédiás tartalmat, ami pedig kifejezetten színessé és érdekessé teszi azt. A szervezők remélik, hogy a kiállítás hozzá fog járulni a magyar labdarúgás fellendítéséhez. Ma ezzel ér véget a hír.